emberben van egy izgatottság, de én nálam, hogyha pályára lépek, akkor ott eltűnik minden, és akkor csak a foci. Hát ott volt ebből egy kis balhé, el akarták venni a kocsi kulcsot, ilyenek nem engedték, hogy vezessek. Aztán én meg nyilván nem adtam oda. Nem hiszem el. Így bedugom a fülest, hogyha megyünk meccsre, és akkor gondolkozok, hogy mi lesz majd a pályán, így előre elképzelem, el szoktam képzelni. Meghatározó játékos szeretnék lenni itt Magyarországon is, meg nyilván az Újpestben is. Sziasztok, köszöntök mindenkit a csatornán. Egy új formátumot, egy Day in the Life formátumot fogunk kipróbálni, ahol mindenféle sportág sportolóit követjük egy napig, hogy miből áll az életük, egy napjuk. És a következő vendégünk Horváth Krisztófer lesz, az Újpest játékosa, aki most pont itt Zalaegerszegen fognak játszani az ET-vel holnap. Úgyhogy ennek apropóján itt Egerszegen egy kicsit megnézzük, hogy honnan indult a karrierje, és akkor jövő héten Újpesten megkövetjük egy napig. Hát az edzésen kívül Kriszt ismerve valószínűleg kodozni fogunk egy napig, de reméljük azért ennél izgalmasabb lesz, úgyhogy gyertek, tartsatok velünk! És most itt vagyunk az IFI centrumban, Zalaegerszegen. Ugye itt kezdődött ugye a profi akadémia, vagy hát te már ugye fociztál előtte Hévízen, meg Szentgyörgyváron, vagy hogy volt? Hát alsópályákról indultam, úgymond, de az ilyen iskolai foci volt, vagy nem tudom, hogy mondjam. Ugye a hosszú akadémiai éveket, úgymond azt itt húztuk le Egerszegen, egyébként együtt. És milyen emlékeid vannak, amikor ide visszatérsz? Nem tudom, például mikor voltál itt utoljára? Hát itt az IFI-ben vagy Egerszegen? Hát ugye mind a kettő. Hát Egerszegen ugye azért szoktam hazajárni, akkor általában jövök ide Egerszegre is, mert ugye otthon is vagyok a családdal, anyáiknál. Hát nem tudom, mikor voltam, kb. Egy hónapja voltam utoljára itthon. És itt az IFI-be? Itt helyileg? Hát ide nem nagyon szoktam járni. Ja, az első bajnokikat még itt húztuk le. Ja, hát itt nincs nagyon dolgom, de nyilván ugye a húgom is amúgy focizik, itt Egerszegen, és akkor volt talán fél éve, nem tudom, akkor voltam itthon, és akkor itt voltam, pont itt volt a meccsük, azt megnéztem. És mi villanik be? Van valami emlék, vagy valami meccs, vagy bármi, ami eszedbe jut, ha ide belépsz, vagy valami régi csapattársak, poénok? Hát, most nyilván sok minden volt, most ilyen kimondottan nincs egy olyan, de volt azért sok minden itt történt. Szerettél itt focizni? Vagy itt gyerekként így felnőni? Hát persze, jó volt, a közeg jó volt, csapattársak jók voltak, igazából szerettem ezt a közeget. És még a kollégium, ugye a fiatalkorodnak a bázisa, vidékiként ugye nyilván itt éltetek, laktatok, itt nőttetek fel, úgymond. Innen milyen emlékek vannak? Hát nyilván azért sok emlék van innen is, de azért annyira nem volt olyan jó ez a kollégium, nyilván a társaság miatt, meg voltak itt barátaim, ugye a csapattársak, de azért... Most nyilván, ez már a felújított állapota, hogy igen, akkor még nem ilyen állapot akkor még volt. sokkal rosszabb állapotban volt, de nyilván azért mostani élet kicsit jobb. Ja. És itt az akkori úgymond élettársak, vagy érted, akikkel egy szobában voltál, azok tartod valakivel a kapcsolatot, vagy szoktatok dumálni? Hát amúgy most már annyira nem, ugye ez nagyon régen volt, úgyhogy annyira már nem. És még amire kíváncsi vagyok, hogy nem tudom, hogy akikkel itt együtt nőttél fel, van még aki focizik amúgy, vagy követed valakit, vagy tudod, hogy valaki valamilyen szinten, most gondolom megyei szinten azért páran focizgatnak? Hát igazából csak ennyit tudok, hogy focizgatnak, de olyan komolyabb szintre nem nagyon jutott el senki, azt hiszem. És meg is jöttünk Krisztóferhez reggel 8-kor, úgyhogy reméljük, hogy már ébren van, és most követni fogjuk egy napját. Hogy néz ki, neki megnézhetitek. Múlt héten ugye már Egerszegen láthattuk, hogy honnan indult az egész karrierje. Reméljük, hogy ébren van, és akkor megnézzük, hogy mit csinál egy nap. És remélem, jó helyre kopogok. Na, csehátesa! Mi a helyzet? Készen állsz a napra? Hát. Jó, na, indulunk edzeni, meg beszélünk. Szia be!
Na, már itt a videó elején, gondolom még fog szóba jönni a Beának a neve, hogy akkor mondd el a nézőknek, nyilván én tudom, hogy a ki ő neked, vagy hogy miben segített, vagy hogy tudjuk, hogy ha esetleg hivatkozol rá, akkor kiről van szó. Hogy írnád le őt? Hát most így összefoglalva, az kb. Így második anyukám, úgymond. Ugye, amikor elkerültem Zalaegerszegre, akkor ő jött úgymond le hozzánk, hogy meggyőzön arra, hogy menjek oda, és akkor, hogy ő majd segíteni fog mindenbe. És hát ez így is lett, szóval azóta is így, hát második anyukámnak tekintem, azóta is minden dolgot vele beszélek, meg focis dolgok, magánéleti dolgok, bármit tényleg, amit el tudtok képzelni, mindent vele beszélek meg. Szóval hát ja, igazából ő nagyon fontos szerepet játszott az egész karrieremben, meg életemben is, szóval ja. És hogy érzed, mondjuk az ő segítsége nélkül is itt tartanál, ahol most vagy Hát szerintem nem. Most valószínűleg, hogy nem. Úgyhogy ja, hálás vagyok neki nyilván, de ja. És akkor milyen rendszeresen beszéltek amúgy, hogy így? Hát kb. Minden nap. Ja, hogyha nem minden nem nap, véletlen volt, hogy pont beszéltek, hanem amúgy is gyakran szoktatok. Ja, szoktunk. Ja. Persze mindig igazából. Mindig edzés után is általában. Mindig gondolom Egerszegen meg szoktad látogatni őt is otthon vagy. Persze. És ő szokott jönni meccseidre? Vagy így követi a pályafutásodat, gondolom? Persze. Minden meccset igazából meccs után már egyből, ha nem is meccs után, de másnap biztos, hogy így kibeszéljük, vagy így elmondja is a véleményét, meg nyilván én is, hogy éreztem. De ja, meg így általában edzések után is. Ha nem naponta, de 2 naponta biztos, hogy beszélünk. Akkor nyilván ilyen 1 órákat, meg idén. Ez fontos, hogy legyen az embernek egy ilyen támasz az életében. Persze. Ja. Na induljunk már, még a végén miattunk nem érsz oda edzésre. Na, annyi. És megszoktad már Pestet amúgy? Hát ja, persze, most azért már lassan, 2 éve. Ja, igen. Itt leszek. Úgyhogy ja, nagyjából ment. Mint olyan nagyon nehéz lenne tőle ezt a... Ja, főleg Szeged után azért az már nagyobb város, meg Debrecen. Ja, ez volt, hogy sokat jártam fel. És már így kényelmesebb azért, mint az első utad olaszban, nem? Kocsival. Annál kényelmesebb, az biztos. Hát ja, ugye itthon megkaptam a jogsit 17 évesen már. Ugye egyben, amikor betöltöttem, már megcsináltam. És akkor én kocsival mentem ki. Aztán ott ugye meg nem lehet vezetni 18 év alatt, azt hiszem, igen, és akkor 18 évesen kaphatod meg a jogsit, és ugye hát ott volt ebből egy kis balhé, el akarták venni a kocsi kulcsot, ilyenek nem engedték, hogy vezessek. Aztán én meg nyilván nem adtam oda. Nyilván. De aztán utána nagy nehezen így letettem arról, hogy ott vezessek akkor. Nyilván megbüntettek volna, vagy valami. Most itt ilyen már nincsen, hál' Istennek. Hát itt már nincs. Meg hát már lassan 25 évesen ma. Ja. Csak vezethetek. És mindig reggel edzetek, vagy ez változó? Vagy hogyan van ez? Hát ugye általában megvan már egy hetünk, és általában mindig azt csináljuk. Ez úgy szokott lenni, hogy szombaton ugye van a meccs, és akkor vasárnap reggel aki játszott, az regenerál, aki nem játszott, az pedig edz, ugye normálisan, és akkor a hétfőt szoktuk megkapni szabadnak, és akkor kedd délután edzünk, szerdán 2, általában mindig, délután normális edzés kint a pályán, délután meg egy kondi edzés, és akkor ez a 2 edzés ugye ez kemény, hajtós, és akkor csütörtökön van az ilyen lazább, akkor visszaveszünk kicsit, regenerálunk, és akkor pénteken kicsit megint megpörgetjük, aztán ugye megint meccs. De ez nyilván meccstől függ, hogy melyik nap játszunk a hétvégén. És ezen felül pluszba kell edzenetek, vagy szoktatok, vagy egyetem van rá idő, vagy energia, vagy igény, vagy érzed-e szükségét, vagy szoktál? Simán, ha úgy van, akkor én szoktam kimaradni edzés után, de ez inkább a hét második felébe van, mert ugye kedden meg szerdán azért kemény edzések vannak, terhelés van, aztán akkor nem nagyon van energia.
nem marad. És akkor ilyenkor reggel hogy néz ki? Ide beérsz, és akkor először kajáltok együtt, mint a külföldön a kluboknál, vagy egyből edzetek, és akkor az ebéd közös, vagy hogy néz ki? És mit fogunk látni? Így van amúgy, hogy ilyen 9:30-ra kell érkezni, a sérült játékosoknak azoknak 8:45-re, hogy akkor őket megnézik, megvizsgálják, meg kezelik, és akkor annak függvényében döntik el az edzést. És 9:30-kor közös reggeli, az egész csapat, meg a stáb is. Ez a szerencséd van, mert látom, nem vagy egy nagy zsonglőr a konyhába. Hát komoly kis reggelik lennének. Az nem, ja. Hát nem nagyon tanultam megfőzni, de majd talán ennek is eljön az ideje. Ja. Valamikor. Aztán ja, hát utána igazából 11-kor edzünk. Addig előtte mindenki azt csinál, amit akar. Kezelések, kondiba le lehet menni, hengerezés, mobilizáció, ilyenek. És te melyik edzést szereted a legjobban? Vagy milyen fajta edzéseket? A játékosokat, vagy pontrúgásokat gyakoroltok, ugye majdnem az összeset te rugod, nem? Vagy te szoktad lőni gyakran? Hát... Vagy amikor egyedül kint maradsz, aztán csak szabadokat gyakorolsz, vagy kondizni szeretsz, gondolom futás, az senkinek nem a kedvence? Ja, hát nyilván ez a játékos edzés szerintem mindenkinek a legjobb, és hát gondolom én, nincs olyan nagyon, aki szereti a száraz futást, vagy ez a kedvence. Igazából, hogyha kint maradunk, akkor ilyen két érintőt szoktunk játszani, vagy gyakorolni, meg nyilván szabadrugásokat is. És még arra lennék kíváncsi, vagy azt nem tudom elképzelni, hogy ilyenkor mindegy étterembe, vagy egy hotelbe, vagy minden svédasztalos reggelinél, ebédnél, vagy megvan szabva, hogy kinek mit kell lenni, mindenki ugyanazt teszik-e, vagy az hogy néz ki nálatok? Hát ugye azért nem svédasztalos, azért... Gondolom nem nutellás kenyereket esztek reggel. Hát ugye dietetikus állítja össze nálunk a kajákat, mindent, igazából reggeli, ebéd. Ha délután edzünk, akkor ugye a vacsorát is. Szóval azért meg van szabva, hogy miket eszünk. És általában ilyen csirke, tészta, mellette szószok, meg saláta, ilyesmik igazából. Azért normálisan eszünk. És otthon is szoktál tudni figyelni a kajára? Hogy mennyire szoktál így belecsalni? Vagy ilyen édes szájú mennyire vagy például? Hát amúgy szerencsére régebben sokkal édes szájú voltam, most már annyira nem, ezért próbálok erre is figyelni. De ja, hát meg otthon is azért figyelek. És nyilván, hogyha úgy van, akkor viszek haza a pályáról kaját, mert... Ezt akartam kérdezni, hogy például amikor csak délelőtt edzetek, akkor ugye ebédet kaptok még, és akkor viszel haza vacsinak, vagy rendelsz, mert sejtem, hogy nem te főzöl, ugye ezt beszéltük. Ja, hát szóval, hogy azt hogy oldod meg akkor? Hát ja, meg ugye, hogyha délelőtt edzünk, és ugye délután nincs edzés, akkor az ebédben ugye van, hogy általában 2-3 fajta kaja van, és akkor nyilván ott eszek valamit, és akkor vacsorára meg viszek például a másik boltról. Ja, szóval. És milyen érzés volt először itt játszani? Hát extra nagyon. Ez a stadion tényleg nagyon top minden. Közönség is. Akkor megvan a hazai pálya előnye. Ja, pálya is. Tényleg ez. Mennyien szoktak itt kijárni átlagban egy meccsre? Hát ha jobb idő van, nyár fele már. 5-6-7 ezer nagyjából, nem? Többen is. Ja. Most 8000-en kiszoktak, akkor 8-9. Nyilván a Fradi ellen azért általában teltház van. Ja, persze. De így most hát 5-6 ezer. De az is nagyon extra, tudod. Persze. Jó hangulata van. Jó van, megyek öltözni. Edzés után, Tali. Edzésre gyerekek! Lesz köszi!
az edzésnek, akkor mi a további teendő? Hát általában haza szoktam menni, vagy pihenek, vagy játszok, vagy sorozatozok. Na gyere, akkor elverlek FIFA-ba. Kivel leszel? Hát te Vagy sorsoljunk, vagy hogy szoktatok játszani? Vagy te se szoktál, mondtad, hogy inkább kodozol, nem? Itthonról. Hát, ja, hogy haverokkal szoktam úgy alapból játszani. És akkor hogy szoktátok, hogy mindenki választott csapatot? Aha, ja, akkor választott Mi általában csapatot. sorsolni szoktunk. Azt is játszhatjuk. De hát, hogy jó, az meg, akkor választok valami komolyat. Ne egy Bournemouth meccset játszunk. És itt a fociról, milyen bajnokságban játszanál amúgy legszívesebben? Vagy mi az álom? Hát, most így belegondolva, nyilván a Premier League azt szerintem ilyen top-top. Ott is nyilván játszanék, de hát az egy más szint. Meg amúgy szívesen játszanék Spanyolországban. Azt tetszik amúgy. Meg még talán az hasonlít kicsit az olaszhoz, nem? Ugye az élet is, meg ugye... Hát ja, most Ez így egy amúgy, gyorsabb játék. nem tudom, így szívem szerint annyira nem mennék vissza Olaszországba. Nem volt vele úgy baj, de nem tudom, inkább kipróbálnék. mondjuk egy spanyol, vagy egy valami másik. mást. És van valami kedvenc gólod a karriered során? Legszebb gól, vagy akár legfontosabb? Látom, Hát- FIFA-ban nem lesz, úgyhogy muszáj rákérdeznem. Hát nem tudom, Szegeden azért lőttem sok gólt, meg szépeket. Talán ott, amikor a Diós Győren rúgtam egy nagy gólt 30-ról, az nagyon megvan. Meg hát nyilván itt Újpesten is, akkor a Diós Győrnek rúgtam. Most ebben a szezonban az első 2 gólt. Hát nézd de. Ezt nem hiszem. Na most. Na jó, hát ez Falt, óriási fal. De mi nem tudja elpasszolni mellette? ez az Ramos? Hagyjad már, de mi ez, kamu te? Hát semmit nem nyomtam. Ezt a viccet te. Hát ez hihetetlen. Gondolom, hogy jobb lábára fog. Na jó, ez mi volt? A gyerekek Hát igen, amikor nem a bírók fújnak, csak 11-eseket, ugye? Mikor szoktál kelni, vagy mikor fekszel, vagy hogy néz ki nagyjából így a... 11 éjfél körül már alszok, amúgy, és hát lefekszek. Aztán, hát ilyen 8:30 körül kelek, elkészülődök. Aztán kb. Indulok is a pályára. Én 9:30-kor ugye már közös reggeli van, szóval ilyen 9-9-15 körül már szoktam lenni. Nem akarsz benyúlni a csapatba? Amúgy, Tehát, szerintem vannak gondok. Ja, lesz. lehetne változatni, de... Ja, szóval akkor nagyjából egy időbe kezd fekszel, és a pihenőnapon ott van ilyen, hogy alszol egész délelőtt, vagy valami hosszabbakat, vagy mindig megébredsz magadtól? Általában mostanában azért már meg szoktam ébredni magamtól, ugyanígy ilyen 8-9 körül. Aztán hát igazából nem nagyon szoktam. Hogyha délután edzünk, akkor nem csinálok nagyon semmit. Lehet, le szoktam ülni, akkor játszok, vagy valami. Ja. De Mert az az egészséges így a regenerálódás szempontjából is, hogyha nagyjából mindig ugyanakkor kelsz, meg fekszel. Beáll a ritmusodra. Az óriási lesz. És milyen gyakran szoktál hazajárni? hát attól függ amúgy, hogy kapunk szabadnapot. Hogyha általában van 2 szabadnap, akkor hazamegyek mindig. De hogyha nem, És hol van a haza? Hova hazamész? hát Szennyegyvárra. Ugye ott laknak anyáik. Aha. Általában oda megyek, de nyilván Egerszegre is sűrűn járok onnan. És olyankor ott mi a program? Meglátogatod a családot, kajálsz, aztán jössz is igazából vissza nagyjából, vagy haverokra is van időd azért? Vagy ha micsoda meg? Hát, hogy otthon mit szoktál csinálni, hogy a családdal vagy, és akkor otthon vagy igazából kajáltok, vagy azért haverokra van időd, vagy... Hát nyilván azért legtöbbet otthon vagyok, de szoktam azért találkozni haverokkal persze. Hogy hazamész és kodozol otthonról. Én hazaviszem a PS-t, azt játszok otthon. És akkor amikor nem PS-ezel, szoktál nézni valami filmeket, sorozatokat, esetleg van-e valami kedvenced, vagy most valamire nagyon rá vagy függve? A kodon kívül persze. Hát mostanában úgy nem találtam nagyon olyan jót, ami így lekötött volna. Az olajügynököt néztem, Azt én is. de nem rossz, de
nem köt annyira, hogyha nagyon unatkozok, akkor nézem. Hát előtte volt, Szedd ki közbe, igen. előtte néztem a Tulsa Kinget, nem tudom látni. A Stallone is, ugye? Aha, Ja, az nagyon extra volt, az top volt. Azt hiszem, jön is ki belőle új évad. Most a Peaky Blinders-ben jön ki új. Azt nem néztem meg azt a film, nem? Nem, az Sori. Az a... De jött ki valami film is. Ja, azt nem tudom. Most fog jönni. Ja, jön valami új Ja, akkor azt film, csak, meg azt évad, csak láttam, hogy jönni fog. Ja, szóval akkor azért nézel azt is, nem csak játék van. Ja, persze. És van egy csapatban nem szoktatok közösen valami sorozatokat kibeszélni? Vagy ugyanazt nézitek, vagy valami ilyesmi? Hát néha van róla téma, de így Én azt az egyet sajnálom, hogy és hát én nagyon örülök neki nyilván, hogy egy millióféle streaming van, meg sorozat, meg minden, csak az egy tök hátrány benne, hogy régen mindenki ugyanazt nézte, érted, mindenki otthon benyomta a Barátok között, vagy a Dallas, vagy nem tudom, ezeket te már egyáltalán hallottad, de ilyen fiatalon, de hogy régen, és akkor mindenkinek az volt a téma, hogy másnap meg tudták beszélni, most meg már annyi választék van, hogy így beszélgetsz valakivel valami sorozatról, azt a fogalma nincs, meg totál más néz, vagy nem tudom, hogy így nem nagyon lehet ugye a társaságba kibeszélni őket szerintem. Én azt hát várom. ja, de azért így... De van ilyen egy-két alap, amit ezeket úgy mindenki látott. Ezeket, amik nagyon jók, azért azokat nagyjából szerintem mindenki megnézi. De... És amikor utaztok meccsre, szoktatok nézni a buszon közösen valamit? Vagy ott mindenki csak bedugja a fülesét, aztán el van magába? Ott mindenki el van foglalva amúgy. Zenét hallgatnak. Ja, és például a meccsre menet milyen zenéket szoktál hallgatni fülesen? Ilyen rappes vonalat? Vagy ott már ott már elkezded a technós? Na hát, ott még azért attól függ, hogy megyünk tőle előtte nap, akkor még azért light-osban vagyok. Akkor még nincsen veretés. Akkor csak ilyen rappek, vagy magyart is hallgatok. Így össze-vissza amúgy. Ja. Mindenfélét. Akkor nincs ilyen kedvenc előadó, vagy ilyesmi? Úgy kimondottan nincs. És a csapatnál, így hogy nyilván mindenki mást hallgat zenét, vagy ilyesmit, amúgy maga az összhang az milyen a csapatban, vagy így mennyire alakulnak így barátságok, vagy klikkek, vagy hát nyilván gondolom van egy magyar mag, meg egy külföldi része a csapatnak, de hogy milyen az összhang, mennyire vagytok ilyen családias klub, mint amit mondtál, hogy Szegeden, meg Kecskeméten az volt a nagy előnye például a csapatnak. Hát igazából úgy van, mindenki jobban van mindenkivel, szóval nincsenek ilyen széthúzások, meg ilyesmi. Nyilván mindenkinek vannak ilyen úgymond jobb barátai a csapatba, de ez hogy klikkesedés, meg ilyen nincs egyáltalán. Ja, akkor így jó, befogadó mindenki felé. Persze, meg hát amúgy... Mennek a szivatások, meg az rikálások, gondolom. Meg, ja, hát persze, meg most így nem is nagyon változott a csapat. És van valaki tényleg jobb haverod, vagy barátod a csapatból, akikkel úgy több időt töltesz mondjuk a közös kötelező edzéseken kívül? Hát van amúgy, Kacival szoktam, Krajcsiék, Podnargeriék, hát ilyen fiatalabbak, de azért mindenkinek már így nagyjából hogy családja van a többiek. Persze. Aztán nincs annyi szabad idejük pluszban. Ja, még inkább hazamennek, családdal vannak, de van nyilván ilyen csapatprogram is. Most például vasárnap is lesz ilyen összetartás, valami grillezés vagy valami. Szóval azért szoktuk ilyeneket is csinálni. Ja, ez tök jó. Az fontos nyilván egy csapatsportnál, hogy mindenki mindenkivel klappoljon. Persze. Nem hiszem el. Meg ez vicc. Az mi gól volt? Jó, hát ez nem lesz sehova. Hát ezt tudtam. Nem tudnak fejelni. Szép volt te. De azt érezted, hogy még kettőt játszunk a Kosimariba. És ha van egy ilyen csatornánkon egy ilyen megszokás már, hogy a hagyomány, hogy mindig az előző sportoló kérdez egyet, a következőtől, úgyhogy nem tudja, hogy ki lesz az nyilván, és tőled a Sugi kérdezett, az volt a kérdése, nyilván ő egyéni sportoló úszó, hogy miből merítesz motivációt a következő versenyszezonra, hogy akkor nálad lefordíthatjuk arra, hogy a következő meccsre, vagy a következő szerződés megkötésre, hogy mi ad neked motivációt így a karriered során? Hát igazából szerintem én meghatározó játékos szeretnék lenni itt Magyarországon is, meg nyilván az Újpestben is, és aztán majd később, ha majd úgy alakul, akkor egy olyan bajnokságban játszani, amivel azért akár nemzetközi szinten is, meg minden szinten azért porondon van, úgymond. És akkor neked is ugyanilyen helyzetbe hozlak, hogy neked is a következő sportolónak fel kéne tenned egy kérdést. Mi lenne az? Mit kérdeznél tőle?
Mit kérdezzünk tőle? Fú, ez jó. Hát talán, hogyha egyetlen emléke maradhatna örökre, akkor mi lenne az? Melyik lenne az? Fú, ez nehéz kérdés. Aztán olvastad valahogy, hogy szó jutott eszedbe? Vagy néztél valami ilyesmi filmet? Nem tudom. Igazából valahogy gondolkozok én is ezeken, aztán... Ja, ez jó kérdés. Na, akkor majd nézd meg te is a következő részt. Majd nézzék a nézők is. Kíváncsiak vagytok a válaszra. Na szóval Egerszegen ugye végigbeszéltük, hogy honnan indultál, meg hogy ugye ott jött hirtelen, nekünk hirtelen, külsősöknek ez az olasz igazolás. Ugye ezt te hogy élted meg, vagy kitől tudtál róla, vagy volt a menedzsered, vagy hogy történt ez az egész? Hát ugye akkor ugye a Józsiék, a menedzsereim, a Berősbani Józsiék, és akkor ők hozták ezt az ajánlatot, hogy ki tudok menni, mert akkor jöttek oda a klubhoz, az etéhez a Sallóék, és akkor hozta a Dobos Barnát edzőnek, és leültünk beszélni, mondták, hogy nem fogok tudni annyi játék lehetőséget kapni nála, és igazából így jött ez, és akkor ez miatt döntöttem úgy, hogy akkor megpróbálom ezt az olaszt, mert akkor egy fél évre kellett aláírnom, ugye. És aztán, hát ja, igazából... És nem volt benned semmi félelem így gyerekként, hogy nem tudom, hogy akkor beszéltél már idegen nyelvet, meg mégiscsak Olaszországban, hogy biztos volt egy izgatottság, vagy valami benned? Ja, hát persze, ugye amikor kikerültem, nem is beszéltem nagyon semmilyen nyelvet, és nyilván a Deákból... Magyart az már épp, hogy... Nyilván a Deákból angol tanultunk, tudod? Ja. De hát az is olyan volt, hogy... Nem tudtál tőle angolul, persze. Tanultál, hogy semmit órán szórakoztunk. Szóval, ja, hát így ilyen nagyon pici angol tudásra mentem ki. De amúgy annyiból jó volt, hogy ott nagyon befogadóak voltak mindenki, segítettek mindenbe. És akkor ment veled valaki, vagy egyedül mentél, vagy hogy illeszkedtél meg az első napodon? Az elején amúgy volt én velem valaki, és de ő is csak így pár napig tudod. Amíg így elrendeztük a dolgokat, meg körbevezettek, meg minden, és akkor... Mekkor volt te 16, ugye? Ja. 16 éves. 16, ja. Hát ja, nehéz volt nyilván, nyelv nélkül, meg minden nélkül. Egyedül voltam utána végig. Szóval ja, hát az elején nehéz volt, de aztán mondom, hogy befogadóak voltak itt mindenki, szóval segítettek. Általában, ha maga a játék megy, akkor gyorsan befogadják az embert. Ja. Mindig a foci dönt el mindent igazából. Hát ja, de ugye erre rásegítette az is, hogy mindenki tényleg segítőkész volt az első perctől kezdve, úgyhogy ja. És akkor az elejétől kezdve már megtaláltad ott a számításaidat, vagy jól érezted magad? Hát most azért nyilván nehéz volt, minden egyes nap telefonáltam mindenkivel, haverokkal, Beával, családdal, szóval ja, nehéz volt. Ja. Mondom, akkor honvágyad volt nyilván az elején. Mindig köböl. Volt is sokszor, hogy ha összepakoltam, mondtam, hogy jövök haza. Szóval hát ja, nehéz volt, de így egyre jobban, ahogy telt az idő, tudod, hogy tanultam a nyelvet is, az elején jártam suliba is, egyre jobban megtanultam, és akkor így jobban is tudtam barátkozni a többiekkel, egyre többet el tudtunk menni ide-oda. Már végre megértették a poénjaidat. És akkor, ja, hát így egyre jobban. Ja. És miben láttad, ugye először utánpótlásban voltál nyilván gyerekként, hogy miben láttad ott a különbséget mondjuk a magyar utánpótláshoz képest, vagy volt-e? Én azt feltételezem, hogy volt, de nem voltam ott, úgyhogy... Hát persze, hogy volt, de most nyilván itthon is, meg ottkint is vannak profi játékosok, nyilván meg van, aki ilyen lazább, meg kicsit leszarom stílusabb, de talán ottkint jobban jellemző ez a profi stílus. Ja, más az arány. Meg talán... És maga az edzések, gondolom ugyanaz, vagy... Hát ja, talán a minőségben, utánpótlásban szerintem sokkal keményebbek. De ugye az edzésnek a volumenje, hogy ugyanannyit edzetetek egy héten, hogy nem az van, hogy azok kétszer annyit edzenek, vagy ilyesmi, hanem nagyjából ugyanúgy nézett ki egy heted, nem? Körülbelül igen, amúgy. Ja. És akkor ott jött az ottani felnőtt foci, vagy az ottani debütálás, mert ugye előtte már Magyarországon játszottál az ET-be, a másodosztályba felnőtteknél. Hát ja. És hogy azt hogyan tudtad megugrani az ottani ifihez képest, azért gondolom teljesen más. Hát ja, de most nyilván azért ott is eltelt, nem is tudom mennyi idő, míg a felnőtthöz kerültem. Nyilván volt, hogy edzettem velük, de így nem folyamatosan, azért nyilván az más szint volt akkor. És maga a kinti élet, hogy mindenkinek az van, de szívesen élne Olaszországban és Spanyolországban, tudod, mediterrán környezet, jó kaják,
jó csajok, tengerpart, jó idő, hogy az bejött, vagy amúgy szerettél kint élni? Így felnőttként már, vagy? Hát ugye amikor kimentem, akkor még azért én úgymond gyerek voltam, akkor azért annyira nem voltak ezek jellemzők, de nyilván jó volt a hely, meg igazából jó volt minden. De aztán nyilván, hogy egyre nőttem fel, meg telt az idő, úgy ja, hát így egyre jobb volt. Egyre jobban ki tudtad használni az előnyeit. Meg hát ugye nyilván utána volt ez a kocsis dolog is, volt Ja, kocsim igen, is, igen. tudtam menni ide-oda. És ez tényleg igaz, hogy az olaszok, vagy hát tapasztaltad, hogy évig aznak elvileg nyilván igaz, hogy tapasztaltad, hogy ilyen sokkal lazábbak, meg az időpontokra nem figyelnek olyan szigorúan. Most nyilván gondolom ez nem pont egy fociklubnál jön elő, de hogy ez a délutáni siestát például megszoktad-e, vagy szereted-e, vagy azóta használtad-e? Hát igazából én mindig olyan voltam, hogy edzések után szoktam pihenni, és itt olaszba azért többnyire mennek ide-oda, meg mennek ugye kávézni, az nagyon És te kávézol amúgy? nem. Jó, nem igazán? Hát ritkán, néha. Energiáttal, vagy valamilyen Hát ilyen? meccsek előtt szoktam általában csak inni, Aha. de amúgy nem nagyon szoktam azt se. Vagy valamilyen ilyen? Nincs nagyon ilyen Sportjogatós, szokás, nincs ilyen. nincsen. Ja. Sokan ezt a mateteát iszik, de én nem vagyok. Ugye Spából mentél át oda, mert a Spánál kiestetek, ugye? Vagy az kiesett a klub? Vagy nem esett ki? Aha, kiestek akkor, és akkor ugye ott úgy volt, hogy az ottani sportigazgató, de elment a Torinóba, ugye a felcsapat sportigazgatója, elment a Torinóba, és akkor engem úgymond vitt magával, úgymond. És elmentem oda, és akkor ott voltam egy évet. Aztán hát simán ott voltam, nem is tudom, felnőtt csapattal voltam ott már végig köböl. Nyilván játszottam utánpótlásba is vissza, de annyival jó volt, hogy folyamatosan a felnőttel edzettem, meg velük voltam. Ott is játszottál egy 3-4 meccset, vagy valami ilyesmit, nem? Hát ott vagy a kupába, vagy kupa volt? Ja. Egyszer, de szerintem játszhattam volna. Volt olyan meccs, ahol lehetett volna, de hát így alakult most igazából. Nyilván ez is nagy dolog szerintem, hogy valaki ott van, és akkor Persze, felnőtt csapattal van végig. főleg ennyi idősen. Én sokszor ültem a padon, meccseken, és nyilván ez nem olyan jó érzés, főleg nekem, Persze. aki folyamatosan szeretek játszani, úgyhogy ja. És akkor onnan a hazaigazolás az hogy történt? Vagy hogyan nézett ki? Hát ugye ott sokszor kölcsön voltam adva, ugye 3 éven keresztül, még mielőtt ide kerültem Újpestre, ugye Újpest vett meg, és akkor onnan először Szegedre igazoltam kölcsönbe, aztán Szegedről mentem kölcsönbe Debrecenbe, utána a kölcsönbe megint Kecskemétre, és akkor ide Újpestre. Először ugye Szegeden, akkor az MB2-es volt ugye a csapat, oda-vissza rázottál a magyar valóságba, az hogy érintett téged, vagy nem élted meg csalódásként, hogy haza kell jönnöd, vagy pozitívan fogtad fel, hogy akkor most innen kell újra visszaépítenem magam, vagy ez mi volt? Nem, hát ugye most nyilván játszani akartam, én mindenképpen olyan csapatba akartam menni, ahol játszok, és nem fogtam fel ezt ilyen visszaesésnek, vagy bármi. Azon voltam, hogy úgyis, hogyha játszok, MB2-be akár, akkor utána úgyis tudok feljebb lépni, szóval ez volt előttem folyamatosan. És nyilván ez a Szeged nekem egy ugródeszka volt, jól sült el, és Igen, ott a bajnokságban, ugye másodosztályban talán második lettél a góllövő listán, vagy nem is tudom pontosan hogyan lett a vége, de jó sok gólt sikerült lőni. 19 gólt, meg 12 gólpasszt adtam, szóval Ennyi. semmi extra. Ez ilyen, hát ja, ez volt az ilyen ugródeszkám, és akkor utána mentem Debrecenbe. Igen, és akkor az volt az első ilyen, ott debütált NB1-be, igaz? Vagy? Igen. És akkor ott mennyit voltál Debrecenben? Hát ott csak egy fél évet, az nem sült el olyan jól. Aztán ugye nem ment olyan jól a csapatnak se, meg nekem se a játék. Aztán az edzőt le is váltották, jött egy másik, azt hiszem szerb volt akkor, és hát így mellőzött körülbelül. És akkor azért jött a váltás. Az miatt jött ugye fél évkor, hogy akkor leültünk, és akkor úgy voltam el, hogy akkor Kecskemét az akart, ugye akkor, és akkor ott jött ki igazán minden. És akkor szóval ugye másodikak lettetek a bajnokságba, akkor ott neked is nagyon jól ment, jöttek a gólok, és gondolom ott érezted ugye a legjobban magad, nem? Legalábbis a játékot ment a legjobban. Hát igen, NB1-ben ott, az a csapat is olyan volt, mint a Szeged, ilyen családias, nagyon jó volt a közeg, mindenki tényleg befogadó volt, szóval
és ez meg is látszódott a pályán, ugye? Igen. A játékomon is. És akkor jött az első meghívód, igaz? A válogatottban, akkor Kecskeméten voltál, és az milyen érzés volt? Hát gondolom minden gyereknek az az álma, hogy ilyenkor elkezd focizni, hogy egyszer válogatott leszek. Ja. Ugye te az utánpótlásban voltál válogatott többször is, de hogy ez a felnőtt, ez milyen érzés persze, volt? nyilván nem lehet összehasonlítani az utánpótlás válogatottat a felnőttel, de hát jó volt. Hát hogy érted meg, vagy hol voltam. voltál, amikor jött a hír? Vagy... Nem is tudom, mert ugye ezt nem tudom, hogy mondhatom, hogy előtte nap szóltak nekünk már. Szerintem ez tény, vagy ezt tudja mindenki, hogy azért nem Facebookon. Ja, hát nekünk már előtte nap üzennek, hogy a kerethirdés előtt. Igen. És akkor hát nyilván akkor már örültem. Ki volt az első, akit felhívtál? Hát a Beát. Azt Neki hiszem, mesélted először. Azt hiszem a Beát, aha. És akkor hát izgatott voltam nagyon, de ugye tudtam már, és szóval azt hiszem ugye másnap, amikor volt a kerethirdetés, akkor jött a sok gratuláció, de meg így videóztak, tudod, hogy amikor hirdették a keretet, és akkor... A többieknek akkor már mondtad? Vagy tudták-e ők is előre? Nyilván is szóba volt, hogy kik lehetnek a lehetséges behívottak újoncok, és akkor Ja, és akkor az első meccs, ugye pályára is léptél, akkor egyből pályára léptél, vagy akkor volt, hogy 2 meccsetek volt, nem, és akkor a másodikon becseréltek, vagy valami ilyesmi. Ja, nem tudom. Ja. De mindegy, pontosan nem tudjuk melyiken, de hogy amikor először pályára léptél a válogatottba, az gondolom megmaradt. Azt hiszem, igen, az itthon is volt, sőt, itthon volt a Puskásba. Azt hiszem nem biztos, hogy telt ház volt, de nagyon sokan voltak. Hát nyilván ilyenkor az emberben van egy izgatottság, meg druk, de én amikor pályára lépek, akkor így teljesen eltűnik, és akkor ez a jó. Bea, pont ő szokta mondani rólad, ezt felírtam magamnak, hogy már gyerekkorodban látta rajtad, hogy olyan vagy, mint egy betöretlen Mustang, akit ha betörnek, bármire képes, hogy akkora potenciál rejlik benned. Hát a jó szeme volt ehhez, hogy ezt kiszúrta, és hogy te mit érzed, hogy mi a legnagyobb erősséged, vagy a legnagyobb tehetséged? Mert nyilván azt tudjuk, hogy a focihoz nagy tehetséged van, de hogy szerinted mi a legnagyobb erényed? Hát szerintem amúgy a mentalitásom. Mindig győzni akarok, mindig úgymond így, hát így legjobb akarok lenni, edzéseken is, játékokban nyerni akarok folyamatosan, és szerintem ez nagyon kíváncsi voltam, hogy ezt mondod, de én is ezt akartam kiemelni, hogy szerintem a legnagyobb erényed, vagy az legnagyobb erősséged, ez a mentális erősséged, illetve az, hogy te soha nem ilyen izgulós típus voltál, nyilván gondolom mindig izgatott voltál, ez sok edző lehet, hogy félre is értette még gyerekkorunkban, hogy ilyen flagma vagy hogy téged nem érdekel az egész, de soha nem ez volt, hanem emlékszem, hogy az első csapatnál, amikor fiatalok edzettek, akkor mindig az volt, hogy jaj, engem benne cseréljenek, meg hogy nehogy rám nézzen az edző, és akkor nem is értettem, hogy akar valaki így focistani, és egy benned meg mindig az volt a féldobban, hogy miért nem cserélt be még mindig, hogy ez nagyon nagy erőny, és ez a mai fiataloknak is, vagy a sportolóknak is, ezt valahogy, aki nem ilyen beállítottsági alapból, mint te, annak ezzel nagyon sokat kell dolgoznia, hogy most egy Puskásba becserélnek, akkor ne az legyen, hogy most nem tudom kiadni magamból a maximumot. Hát és neked ezzel soha nem volt gondod, vagy soha nem tapasztaltad? Nem, hát meg én Olaszországban is, ugye, ott mindig nagyon sok néző volt, több 10 000 ember, és ott is azon voltam, hogy nem akart becserélni, hogy már ideges voltam, hogy cseréljem már be, vagy valami. Persze. Szóval, nyilván emberben van egy izgatottság, de én nálam, hogyha pályára lépek, akkor ott eltűnik minden, és akkor csak a foci. Ez az alap szerintem, hogy valaki jó sportoló, meg jó versenysportoló legyen, most focitól félretéve. És nyilván ezzel a fiataloknak nagyon sokat kell dolgozniuk, aki nem ilyen beállítottságú. És te még mit üzennél egy mai fiatal sportolónak? Legyen az, nyilván focisták fogják valószínűleg ezt legtöbben nézni, de bármilyen sportágban, hogy mi az, amire legjobban figyelnek, vagy mi a tanácsod nekik? Hát most nyilván ez kell szerencse is, meg sok dologból áll össze, de szerintem ez a kitartás a legfontosabb, meg a mentalitás. Szerintem ez a kettő, ami legfontosabb. És neked például mi volt a legnagyobb áldozat, vagy a legnagyobb nehézség? Mi volt a legnehezebb pont, amit így visszaemlékszel erre a 10 évre mondjuk, vagy 15-re, amit így kiemelnél, vagy ami a legnehezebb? Volt olyan pillanat egyáltalán, most így többet kérdeztem egyben, hogy volt olyan gondolatod, amikor úgy döntött, hogy én ezt abba hagyom, vagy hogy ez nem fog menni, vagy mégse így lesz, ahogy én terveztem? Hát igazából nyilván, és így fociba is, meg minden téren vannak nehezebb pillanatok, meg időszakok,
de olyan nem volt, hogy én azt mondtam volna, hogy ezt nem csinálom meg, vagy feladom, vagy nem tudom. Ilyenkor mindig a beállal beszélek, és akkor ugye ő is így tartja bennem a lelket, mit tudom én. És hát mindig az van bennem, hogy meg kell csinálnom, magam miatt csinálom, szóval... Igazából gyakran volt nyilván egy nehéz pillanat, de sose volt olyan kiemelkedően rossz, vagy Hát nagyon most nagy. igazából ez amikor kimentem Olaszországba, Ez az első időszak. az időszak így azt mondanám a legnehezebbnek. Nagyon sokan szerintem ezt így meg sem merik lépni, tudod, ilyen fiatalon. Csak ugye én elkerültem már otthonról 12 évesen, kb. 10. Hát neked ez már nem volt szokatlan, hogy úgymond akkor- egyedül vagy. Hát ja, igen. Ja. Ha mondanod kéne 3 számot, hogy mit hallgatnál meg egy meccs előtt, akkor milyen zenét hallgatnál például? Hát igazából a meccs előtt mindig ugye, ilyen techno megy. Na, ilyen pörgős. Ja. Igazából mindig azt vagy én rakom, vagy más, de... Ja, az öltözőben vagy a egy a Frico, csapatnál. De ja, általában techno megy, hogy azért pörögjünk fel, nem ilyen éneklős valami. Van valami előtted a buszon, amikor hogy elképzeled a meccset, hogy milyen lesz a helyzet, vagy ilyenkor próbálod kezelni, és nem a focira gondolni, vagy az hogy Nem, néz ki? amúgy igazából szoktam, így bedugom a fülest, hogyha megyünk meccsre, és akkor gondolkozok, hogy mi lesz majd a pályán, így előre elképzelni, el szoktam képzelni. De aztán nyilván ez máshogy alakul mindig, de azért bennem van Jobb, nyilván. hogy Azért készen az meccsre ember, gondolok, persze meccsre gondolok már előtte, úgyhogy folyamatosan az van a fejemben. Ja. És hol szeretsz jobban játszani, otthon vagy idegenben? Otthon. Otthon egyértelmű. Persze. És akkor Kecskemét után, most ugye itt vagyunk Újpesten, ott volt vége az edzésednek, és végigkövettük egy napodat. Most már végiglátták így a nézők, hogy milyen út vezetett idáig, hogy ide érj, és most hogy érzed itt magad, milyen a klub, látni, hogy ez egy nagy múltú klub, ilyen szoba, olyan szoba, a stadion is nyilván. És akkor így a csapatnál megtaláltad a számításaidat? Itt Újpesten. Hát amúgy igen meg, de nyilván az elején azért nehéz volt, mert én úgy jöttem ide, hogy a szurkolók azért úgy vártak engem, hogy én itt megváltó leszek, vagy nem tudom. És Nagy volt a nyomás, hogy kicsit, teherrajtad. kicsit nagy volt a nyomás, de aztán ugye ahogy telt az idő, hogy egyre jobban oldottam fel. Szóval meg jobban be is fogadtak a szurkolók is. Nyilván az elején volt pár meccs, ahol nem úgy mentek a dolgok, de aztán utána nyilván ez is jobb lett. Igen, Tehát és nyilván ez olyan csapat, hogy aki egyből Magyarországra gondolja, hogy jön focizni, akkor nyilván az első klub úgymond a Fradi meg Újpest. igen. A kettő, és igazából Ja, és ez sikerült is neked. És mit gondolsz, hogy mi kéne ahhoz, hogy visszakerülj a válogatottba? Ugye most pont válogatott szünet van, annak apropóján értél rá erre az egészre, vagy tudtunk végre forgatni, hogy gondolom csalódottság, vagy ilyenkor biztos benned van egy ilyen, hogy fú, de játszanék, főleg téged ismerve, hogy ilyenkor hol nézed a meccset, egyáltalán ki tudsz menni, vagy otthonról nézed, inkább olyan nagyon nagy csalódottság van, hogy nem játszol, vagy mit érzel ilyenkor? nem, hát most igazából mindig nézem amúgy a meccset, válogatott meccset. Most az attól függ, hogy kimegyek-e vagy nem, hogy itt vagyok-e Hogy van Pesten. időt, persze. Persze, időtől függ, de nyilván vissza szeretnék kerülni. Most tudom, hogy ez nem volt lehetséges, mert azért nem annyira megy jól a csapatnak, meg nekem se, szóval, de hát ezért dolgozok igazából minden nap, szóval Persze. nyilván vissza akarok kerülni. Na, közben megjött a kajánk, úgyhogy ne hagyjuk kihűlni. Jó étvágyat! Megyünk. Jó étvágyat! Na Tessa, köszönöm akkor, hogy a napot veled tölthettük. Kajáltunk egy jót, dumáltunk, végignéztük az edzéseket, mi csak punnyadtunk, úgyhogy akkor majd még remélem lesz ilyenre lehetőség, úgyhogy kösz szépen! Nagyon szívesen. Köszönöm. Ciao, ciao.